Hello, sziasztok, én Dávid vagyok. Elkezdenék videózni, úgy döntöttem. Úgyhogy ez lesz az első videóm. Az első videóban egy ilyen keresős, dolgos cucc lesz. Szóval, ja, ez lesz az első pálya. Igazából. Megnézzük, mi a szitu. Hát, ez igazából ennyi. Várunk, hogy töltsön. És nyomatjuk neki. Első pálya, egy ilyen, nem is tudom, egy ilyen kis sziget. Igazából ennyi. Lehet forgatni, most már mutatja. Majd az áll. Egy vascső. Letörtük a kilincset, mert milyen kemények vagyunk, mert mi megtaláljuk. Na nézzük, mi a szitu. Van egy ilyen főkapcsoló. Nem működik. Jó. Akkor vissza. Nézzük a szekrényt. Hoppá. Már megtaláltuk, ami kellene. Na majd mindjárt kiderül. Jaj, de jó, már van világítás is. Tök jó. Másik sekrényben semmi. Volt egy felmenő, azt nézzük meg. Mi a szitu? Lakat. Nem jött be, akkor ott is egy kód. Itt esetleg van egy kód. 2, 1, 3, 4. Lehet a lakati. 2, 1, 3, 4. 2, 1, 3. Mondom 3. És akkor 4. Mondom 4. Nem működik. Akkor nem tudom. Az nem játszik. Nézzük be ide a szekrénybe. Nincs itt semmi. De milyen izé ez te, hogy nincs itt semmi. Egy kulcsunk. Abban nincs semmi. Büdös szendvics. Hát jó, akkor nem tudom. Nézelődjünk még. Abban ugye nem volt semmi. Esetleg itt a kód. Hoppa. Na, ez mi volt? Nézzük, mi lehet a... Nem értem. Ez. 2-es lesz. Szerintem. Ez 1-es. 1. 1. 4. 2. 3. 1. 4. Basszus ki. 4. 2. 3. Yeah. Sikerült. Az nem játszik. 3, 5, 6, 9. 3, 5, 6, 9. 3, 5, 6, 9. 3, 5, 6, 9. Ez lehet ennek a kódja. 3, 5, 6, 9. Yes! Sikerült. Fölmegyünk a tetőre. Napelem. Ó, valaki nem millió. Tele lehet. Úgy esetleg. Yes! Let's do this. Eddig jók vagyunk. És nem megyünk. Gép. Most esetleg jó adatok. Yes! Ez nem játszik.
Én vagyok. Jó. Akkor nem tudom, menjünk. Most felnyitó kapu. Jaj, de jó. Eddig nagyon faszák vagyunk. Gyerekik. Eddig nagyon faszák vagyunk. Még kell ez a rohadt hirdetés. Én ezt nem értem. Minden játékban ki kell valami hirdetés. De minek? Nem is értem. Minek a hirdetés? Minden játékban. Ezt nem értem, gyerekik. Kód. Igen. Oké. És most? Kód. Rombótak, szúztak, törtek, vágtak. Amit csak kellett. Az záró. Ezt nem játszik. Ez mi lehet? Mi lehet ez? Nem nézek az hirdetést. Esetleg nem tudom. Mi mit jelentett? 2. Ez szerintem nem tudom. Mi lehet a kód? Nem tudom. Baszki. Ez játszhat esetleg? Várjál? Itt vannak fent. Itt 1. Ez 2 lenne. 1, 2, 1. Nem. Akkor mi lett 3, 2. Nem. Mi lehet? Bocsánat, hogy csak így csömöljök, csak gondolkodok. Hogy mi lehet a játszma? A könyvek nem játszanak. Ó, itt van egy konyhánk. Mi jó? Várjál? Kettő így. Jó. Akkor. Ez lehet az. Ez így. Ez így. Ez lefele. Ott egy pisztoly. TV Illuminati ezeket kéne megpróbálni. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3. Akkor 5, 6. 5, 6. 6, 3. Nem. Akkor 2, 2, 1. Biztos van valami logikája. Mi lehet ennek a logikája? Nem tudom. Konyhában nem volt semmi. Az előbb be tudtam menni a konyhába. Ja, így. Jó. Leforgatjuk, fölnegyújtjuk a lakást. És akkor nem tudom. Ennek egy dolgok. Hopp. Mi volt? Vagy csak kanalak. Adjatok egy kanalot, hogy szívem magam. Van ki is.
Kaptunk egy kést. Tehát tudjuk engedni vízzel, és ez miért jó? Ennek lehet valami értelme? Nem? Hűtő? Hűtőben van minden. Meg tudom inni másnak az innivalóját. Ez miért jó? Pizzát nem tudok enni. Azért másnak a dolgait meg tudom enni. És ez jó. Van itt egy kód. Ez valahogy játszhat egymással. Akkor az 1-es, 2-es. Jaj, ó. Jó, már értem. Azt, ami van nekünk itt a tévészobában. Az 1-es, 2-es. 2, 3, 4. 2, 4. Egyes lesz ez. Itt van. Jó. Baszki, ez nehéz. Vagy a laptopot azt tudom külön használni? Ó, mondjuk akkor jó. Melyik volt az 1-es, 2-es? 1-es, 2-es, 2 vonalú lesz az első. Na most mi van? Lefagyott! És akkor a 3-szög lesz a második. Jó. 5, 6, 3. 5. Nem jó. 5, 6, 3. Az a X3. Jó. És a kocka lesz akkor. Jó. 2, 2, 1. 2, 2, 1. Kocka lesz a 6. Szél lesz az. És bejutottam. Ez megint mi lesz? Ez megint jó kérdés. Majd kamera. Ja, Istenem, ez is már megint valami logikai dolog lesz. Mit figyel? Ezt nem. Se játszik. Se játszik. Egy szembi. Szerintem a többi játszik. Már megint mi. Nem. Vissza. Így. Nekünk akkor csak ez kell. És mi történik? Mit csinálsz? Mit csinálsz? Mi dobált? Mi? Ma ideges vagyok. Egy könyv kell. 2. Ide kell 1. Ja, ezt most ki kell rakni. 4, 5. De még hiányzik nekem 2 könyv. Bocsánat. Igen, 1, 2. 2 könyvet valonnan szereznem kéne. Kés az hol kellhet? Kéne még 2 könyv. Ezt nem játszik. Na mindegy, gyerekek, akkor az... Várjál, ott van a gombol, ami ott találtam még egy könyvet. Meg ott... Ez micsoda?
Megvan a könyv. Na jó. Na de viszont innen folytatjuk gyerekek a kövi részbe. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel és lájkold, illetve ha gondolod, írd le véleményedet erről a videóról, miről szeretnétek esetleg beszélni, miről legyen videó, mutatok játékokat is esetleg. És igazából ennyi, ha gondoljátok, akkor írjátok le a véleményeteket. Igazából ennyi. És akkor legyen szép napotok, és sziasztok!